Üdvözlök mindenkit, a mostani videó témája a hasítás. Megnézzük ezt, hogy néz ki a narcisztikusnál, és hogy néz ki a borderline-nál. A hasítás az egy pszichológiai mechanizmus, amelyet a narcisztikus és a borderline személyiségzavarban szenvedők alkalmaznak. A hasításnak az a lényege, hogy az érintett személy az felosztja a külvilágot jó és rosszra, tehát azt lehet mondani, hogy mindenféle árnyalat nélkül. Tehát vagy valami fekete, vagy valami fehér. Tehát nincsen szürke, nincs átmenet. Vagy tökéletes, vagy a legrosszabb. Tehát ez a megközelítés, a hasítás segít nekik abban, hogy kezeljék a belső feszültségeiket, a saját bizonytalanságaikat, de egyben ez torzítja a valóságot, és igencsak problémás kapcsolatokat eredményez. Narcisztikusok esetében a hasítás az gyakran abban nyilvánul meg, hogy másokat, vagy bármilyen különféle helyzeteket idealizálnak, vagy démonizálnak, attól függően, hogy azok mennyire erősítik, vagy éppen fenyegetik a saját tökéletes énképüket. Tehát ha valaki, vagy valami fenyegetést jelent a narcisztikus énképére, akkor igencsak hajlamos lehet azt teljes mértékben elutasítani, tehát egyből negatívnak bélyegezni. Borderline-oknál a hasítás az szintén egy nagyon gyakori jelenség, de néhány fontos aspektusban eltér a narcisztikus személyiségzavarnál megfigyelhető hasítástól. Az közös, hogy mindkét zavarban a hasítás az egy alapvető védekezési mechanizmus, amely segít kezelni a belső feszültségeket és a bizonytalanságokat. A borderline személyiségzavarban ez különösen összefügg az érzelmi instabilitással és a kapcsolati bizonytalanságokkal. Nézzük meg a hasítást, hogyan néz ki a borderline-oknál először, tehát érzelmi ingadozások, mint tudjuk a borderline személyiségzavarban szenvedő személyek esetében a hasítás az nagyon hirtelen és nagyon heves érzelmi reakciókban nyilvánul meg, tehát egy adott személy vagy egy helyzet akár percenként válhat jóvá, tökéletes, vagy a másik végletben rosszá, ez pedig nagyon szélsőséges érzelmi válaszokat eredményezhet. Ez részben a borderline-oknál az érzelmi diszregulációnak az eredménye, tehát ami a borderline személyiség egyik központi eleme, tehát nem tudják szabályozni az érzelmeiket, a borderline-oknak a többsége az impulzív. Aztán ott van náluk a kapcsolatoknak az instabilitása, tehát a borderline személyiségzavarban szenvedők, igencsak küzdenek a kapcsolataiknak a stabilitásával, tehát itt is az idealizálás és a leértékelésnek a gyors váltakozása a kapcsolataikban állandó bizonytalanságot és konfliktust okozhat. Egyik pillanatban a borderline még nagyon mély, intim kötődést, elköteleződést érez a partnere iránt, aztán a következőben már fordul a kocka, tehát rögtön megy a másik végletbe, ott már mély elutasítást, haragot érez a partnere iránt. Borderline-oknak a kapcsolatai ezért sok esetben rendkívül instabilak, és persze drámaiak, tele vannak óriási drámákkal, konfliktusokkal és kiborulásokkal. A hármas náluk pedig a félelem az elutasítástól és az elhagyástól, tehát a borderline személyiségzavarban a hasítás az nagyon gyakran kapcsolódik az elhagyatottsági félelmekhez, tehát a borderline-nak egyik legnagyobb félelme, hogy elhagyják őket. A személyek, vagy pedig a helyzeteknek a gyors leértékelése az lehet számukra egy lépés, amely védelmet nyújt az elhagyatás fájdalma ellen. Egyszerűen a borderline lassítja magáról az adott személyt, tehát átmegy a másik végletbe, rögtön démonizálja, így elkerüli a rettentő fájdalmat, amit az elhagyás okozna neki, tehát így könnyebben veszi ezt. Nézzük meg a narcisztikus személyiségzavarban szenvedőknél a hasítást, tehát ott először is az önértékelésnek a védelme, tehát a narcisztikusoknál a hasítás a törékeny önértékelésük védelmének az egyik eszköze, idealizálás és leértékelés itt az énkép védelmében és a fenntartásában játszik egy kulcs szerepet, tehát gyakran reagálva arra, hogy mások hogyan tükrözik vissza a narcisztikus nagyszerűségét, vagy éppen a hiányosságait. Tehát ha valaki mond neki valami olyat, amit nem tud összeegyeztetni az ő tökéletesnek vélt énképével, akkor egyszerűen hasít a narcisztikus, tehát aki rávilágít mondjuk a hiányosságaira, a hibáira, azt egyszerűen a narcisztikus lehasítja,
hogy védje ugye a tökéletesnek vélt énképét, és fenntartsa ezt a nagyon ingatag önértékelését. Menjünk következőre, mások manipulációja és irányítása, tehát megfigyelhető a narcisztikusoknál először is a projekció, tehát ez a leggyakoribb módszer, amelyet a narcisztikusok alkalmaznak, a projekció, tehát hogy a saját elfogadhatatlan vagy nagyon kritikus fenyegető érzéseiket, saját tulajdonságaikat, vagy motivációikat egyszerűen másokra vetítik. Tehát rád vetíti mindazt a narcisztikus, amivel ő egyszerűen nem akar szembenézni, tehát ezáltal, hogy rád vetíti, elkerüli a saját felelősségét, és fenntartja a saját tökéletes énképét. Megfigyelhető náluk a gázlángozás, ez is egy manipulatív taktika, ahol a narcisztikus az kétségbe vonja a másik félnek az emlékeit, az érzékeléseit, tehát ezzel is bizonyítva azt, hogy a másik a problémás, ővele semmi probléma nincs, folyamatos gázlángozás hatására a partnere pedig már megkérdőjelezheti a saját mentális állapotát. Áldozat szerep narcisztikusoknál nagyon gyakran ábrázolják önmagukat áldozatként, miközben másokat tesznek felelőssé a saját helyzetükért, érzéseikért, tehát a narcisztikusoknál megfigyelhető az alloplasztikus viselkedést, mindenért a külső körülményeket okolják, így fenntartják tévedhetetlenségüket és a tökéletesnek vélt énképüket. Tehát akkor így összefoglalva ezt a hasítást, mivel ezt mind a narcisztikus, mind pedig a borderline csinálja, a borderline személyiségzavarban szenvedőknél a hasítás az elsősorban az érzelmi ingadozások és a kapcsolataik bizonytalansága miatt jelenik meg, míg a narcisztikus személyiségzavarban szenvedőknél az énkép védelme a fő motiváció, tehát ezért alkalmazzák a hasítást, mivel, mint tudjuk, a hamis én az mindentudó, tévedhetetlen, tökéletes, ezt védeni kell bármi áron, bármilyen eszközzel, de fenn kell tartani a hamis énkép sérthetetlenségét. Továbbá, mint már elmondtam, a borderline személyiségzavarban a hasítás nagyon szorosan összefügg az elhagyatottsági félelemmel, míg a narcisztikus személyiségzavaros személyeknél ez kevésbé hangsúlyos. Igen, a narcisztikusok is nagyon küzdenek az elhagyatottsági félelmekkel, tehát nagyon nem szeretik, ha el vannak hagyva, de ez náluk kevésbé hangsúlyos, a borderline-nál ez sokkal hangsúlyosabb. Hát még itt a videó végére annyit elmondanék, hogy természetesen mindkét esetben a terápia az nagyon fontos szerepet játszik, a hasítás és annak negatív következményeinek a kezelésében, különösen a kapcsolatok és az érzelmi stabilitás javítása érdekében, tehát mind a narcisztikusnak, mind pedig a borderline-nak a pszichoterápia lehet a megoldás. Ennyit a hasításról, ezek lennének a fő különbségek, hogy hogyan hasít egy narcisztikus és hogyan a borderline. Köszönöm a figyelmet, ha érthető volt, akkor nyomj egy lájkot, csatornámra pedig nagyon sok videó van már feltöltve, több mint 300, vannak 1 perces rövid videók is, ezt itt a csatornámon belül a shorts fül alatt találhatóak, akit esetleg érdekel. Köszönöm a figyelmet még egyszer.